Napjainkban egyre nagyobb kihívás az erdővédelem. Az illegális fakitermelés és falopás jelentős erkölcsi, természeti és anyagi kárt okoz. Az erdőgazdálkodás célja az erdő állapotának és a benne rejlő értékeknek a megóvása, valamint a folyamatos megújulás biztosítása. Az emberek által okozott károk elleni védekezés kiemelt feladat. Az erdők többsége a lakott területtől távol helyezkedik el, így folyamatos megfigyelése gyakran nem kivitelezhető, vagy nagyon magas költségekkel jár. A falopások megfékezése a hatályos jogszabályok hiányosságai, valamint a törvények betartatásának nehézségei miatt szinte lehetetlen. A fatolvajokkal szemben csak megfelelő technikai feltételek megléte esetén lehet hatékonyan fellépni. Sea4Est az erdőőr. Az erdőgazdaságok intelligens vagyonvédelmi rendszere, az innovatív informatikai megoldások és az erdészeti szaktudás ötvözése. A Seco Europe kifejlesztett egy vezeték nélküli szenzorhálózaton alapuló felügyeleti rendszer, mely figyeli, észleli és értékeli a hálózat hatósugarában történő rendkívüli eseményeket, és azok bekövetkeztekor riaszt. A rendszer a megfelelő objektumokat gépjármű, elektromos gépek, motorok, szenzorok mérési adatainak elemzésével azonosítja. A szenzorhálózatból érkező adatokat egy intelligens háttérrendszer fogadja. Rendkívüli esemény esetén a szükséges elemzés gyors lefuttatását követően azonnali riasztást küld konkrét helyszín megjelenéssel. A riasztás szabadon paraméterezhető, például SMS az erdésznek, e-mail a biztonsági szolgálatnak. A rendszer alapja egy rugalmasan kialakítható, alacsony energiájú vezeték nélküli érzékelő hálózat, mely képes fizikai jellemzők, mozgás, mágneses tér, hang folyamatos mérésére és továbbítására. A rendszer előnyei: egyszerű kialakítás, szerelés és üzembe helyezés, a kisméretű szenzorok könnyen fel- és áttelepíthetők, bármilyen tereptárgyra felszerelhetők, nehezen észrevehetők, elrejthetők. Rugalmasan változtatható hálózat. A hálózat új szenzorokkal rugalmasan bővíthető. A meglévő szenzorok gyorsan áthelyezhetők. A rendszerben az elhelyezkedés egyszerűen átkonfigurálható. Egyszerű üzemeltetés. A szenzorok hosszú élettartalmúak, alacsony energiaigényűek. Automatikus jeltovábbításra és értékelésre képesek. A rendszer átlagos hardware elemeket igényel. Felhasználói szintű IT ismerettel üzemeltethető. Költséghatékony megoldás. Nem igényel jelentős IT hardware beruházást, a szenzorok kis beruházás igényűek, nem szükséges külön IT humán erőforrás. Felhasználási területek. A Sea4Est szolgáltatás alkalmas prevenciós és felderítő célokra egyaránt. A riasztó funkció és a pontos helymeghatározás révén a tettenérés hatékonysága drasztikusan megnő. A rendszer megléte elriasztja a tolvajok egy részét, így nagy mértékben megelőzhetőek a későbbi lopások.